Csak én magára az ötletről mesél, hogy például, hogy hol vagyunk. Hogy miért vagyunk egy óriási vízhangzós buborékba Solymáron, egy félig erdő közepén? Fiúk, lányok, hát itt araszologatok a budai alsó rakparton. Éppen egy izgalmas projektre fogunk menni. Elvileg egy Budapest mellett föl fogunk állítani egy felfújhatós, hát általunk hógömbnek nevezett kis gömbsátrat, amiben fotózást fogunk szervezni. Ági, a fotólat tulajdonosa, minden évben újabb ötletekkel dobja fel a karácsonyi fotózásokat. Idén hatalmas felfújható buborékban szeretne fotózni, ám az installációt először ki is kell próbálni. Megérkeztünk a telekre, és most fog kiderülni, hogy jó-e a méret. Hát, hogy elférünk egyáltalán itt a kis buborékunkkal ezen a telken. Mindjárt kiderül minden. Egy hatalmas ponyvát terítünk le a kiszemelt területen, ami egyrészt védi majd a hógömb alját, de először is megmutatja, hogy egyáltalán van-e elég helyünk, aztán jöhet a kicsomagolás. Most van Mikulás nap, ugye? Akkor ez a Mikulás kicsomagolás. Igen. Na. Kinek mit hozott a Mikulás? A több mint 50 kilós csomagot nem csak lecipelni volt nehéz, de úgy tűnik, hogy kibontani sem egyszerű. Végül minden zacskótól és védőzsáktól sikerül megszabadulnunk, és magabiztosan kezdhetjük kitekerni a védőponyvára. Felgyorsítva csupán pár másodperc, míg a valóságban körülbelül negyed óra, mire elővarázsoljuk a dobozból, és kiderítjük az 50 kilós fóliasátrat. Na, nem volt egyszerű, de sikerült erre a területre kifeszítenünk ezt a kis ponyvát, és rá kinyitni magát ezt a kis sátrat. Itt előttem velem szemben láthatjátok ezt a kis csövet, ezen keresztül fog majd levegőt kapni az egész rendszer, és ami ott van kompresszor, a sárgás-zöld színű kompresszor, azzal fogjuk levegőt belefogatni ebbe, és egy ilyen jó kis átlátszó iglú, vagy ilyen kis gömbház lesz majd belőle. De vagy mindjárt haladunk tovább a folyamatokkal. És indul! Na és hát ahogy láthatjátok, most már megindult itt a felfújódás. Szépen telik meg levegővel ez a kis iglú, műanyag kis gömbház. Timelapse-be is majd nézhetitek, hogy hogyan növekszik ki itt a földből. Miután beindul a kompresszor és becipzároztuk a bejárati ajtót, a kis gömbünk emelkedni kezd. Összességében 15-20 perc alatt meg is telik levegővel, ám ahogy elkezdünk kibemászkálni, egy kicsit mindig visszaesik a benti légnyomás. Hello! Ó, már milyen szépen alakul. Itt tartunk most. Lesznek még pihepuha párnák, még több puha krém, és ilyen kis otthonos szörmés hangulat. Ki meg egy fagyoskodó blogger. Nézd, milyen jó? Ez le kellett volna rögzíteni, de amúgy nagyon jó. Hát abszolút. Itt kéne aludni. Igen, hát ez... De az, hogy nézheted a csillagokat, ez kurványban néz ki. Nagyon-nagyon. Miután minden díszlet a helyére került és modellünk is felkészült a fotózásra, már csak arra várunk, hogy kicsit bemelegedjen az átlátszó faluszoba. Addig is én már szorgalmasan haladok a verkfilm forgatással. Majd Ágival helyet cserélve megkezdődik a fotózás, és én szűkebb látószöggel messzebbről rögzítem az eseményeket, óvatosan közlekedve a kicsit dülöngélő buborék helyiségei között. A természetes fénnyel megvilágított szörm és puha szobabelső különleges látványt nyújt a valódi téli fákkal a háttérben, és persze sorra jönnek az ötletek, hogy milyen beállításokat érdemes még kipróbálni. Én úgy szeretnék rólatok, hogy te még bent vagy és én meg kint, hogy... Jó, hát az elején még simán fog működni, amit ezt tudod akár a folyosóról is lőni, meg annyi ezt a sárgát, ezt le kell majd valamivel takarnunk, mert ez nagyon csúnya, és ez kívülről viszont nagyon fog látszódni. Aztán valahogy Szabina egyedül marad a szobában, mi a kamerákkal pedig kiszorulunk az előtérbe. Jó, fölmehet az ágyról, kevésbé fog lefagyni már a láb. Óvatosan mozdulunk, hogy a törékeny dolgok ne dőljenek fel. Akarom az egyik véget, ilyen kis kuszkóssal, amit föl is jöhet. Kívülről fogjuk mutogatni, hogy merre vagyok, jó? Melegítjük szépen a lábot. Túl sok a fénytörés rajta most. Fordulj erre! Fordulj erre! Erre fordulj! Fordulj erre! Aha!
Végül a teljes kisházból száműzzük magunkat, és a modellünket egyedül hagyva kívülről olyan felvételeket készítünk, mintha egy hatalmas üveghógömböt fotóznánk, ami a fenyők között áll. A kompresszort kikapcsolva a buborékfala kicsit beráncosodik, és igazi jeges hatást kelt a mozgóképen. Hogyha kíváncsiak vagytok az itt rögzített verkfilmre, kattintsatok a jobb felső sarokban lévő linkre. Ott, illetve ennek a videónak a leírásában is sok mindent megtudhattok a projektről és a résztvevőkről. És ha tetszett ez a nem mindennapi verk kisfilm, iratkozzatok fel a csatornámra, és kommentben bátran írjátok meg, ha még szívesen látnátok tőlem hasonló tartalmat.